Igazi. Mert én nem emlékszek rá. Nem kapsz. Jó, megyek, nem csinál semmit, nem tud. Ha olyan tortát főzhetett, süthetett volna. Te csináltál tortát. Mert ennél miért nem állítod oda? Hát hát tudjuk ma, amit ő főz. Hát én segítettem. Tudod, hogy Mit kell? segít? Kiveszem a lisztet, meg elteszik. Észrevettem, kaptam. Helena, de tudod, hogy kell főzni a hogy kell csinálni a tortát, hogy kell sütni. Tudod? Kötnyebet készítesz. 40 éves, hogy azt nem tudod. Most jött bele. Acsod nem tudod. Az anyja se tud, akkor onnan tudja. De nem Ha azért. neked kellett volna sütni. Tudod, én mit csinál? Mikor főzök? anyomtól. Azt De mennyi ha mindent tanuld meg. megfőztem. Ő megy el a konyhába, megy el az előszobába, megy ki. Mit tud? Ezért A van. szerelmes ájbatja. Akár a cica. Azt kellene fejben ülni. Igen, van. Szerelem éjség. Fejben Olyan, ülni, mint a mi cicak. Hát akkor anyom nem lesz itt, ha papírra Ő teszek. tudja. Hát mikor Neked kell megtanulni. A szerelem is főzött. A vére se főzött addig nagyon. Nem emlékszel rá? Altápusú. Neki a lelkáposztalt csinált a drága jó Istenként, anya. A Jáncs azt, hogy egy jó nap csinálj ma. Mi? Töltött káposztalt. Ő bekészítette este, másnap ő feltette. Na jól vattak-e ma? De ma olyan volt, hogy kivarat volt egy. Nem észrevesz, amíg kivarod nekem, mondom, most ettem, nem kell, kövér vagyok. Na jó, hazamentünk, ma az apósod mondta, amit én nem megyek csinálsz, mint apósú, azt úgy a jó, ha meg kivartad, mondom, nem eszem. Mindenük túl. Olyan tisztaság, minden hat. Jó, van, megértem, valahol látok valamit, vagy mit, ő bolond, ő 100%-os bolond, hát mindjárt meg. Eredeti Étterem